A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Szép jó estét kívánok! Köszöntöm kulturális magazinunk a Paletta nézőit május 9-én, kedden 17 óra 20 perckor. Mai adásunkban könyvbemutatóval, a költészetnapi műsorokkal, népzenei versennyel, a Vajda János díjátadóval és egy emlékműsorral várom Önöket. Tartsanak velünk! A Városi Levéltár és Kutatóközpontban mutatták be Kertész Balázs új könyvét, a székesfehérvári káptalan archontológiája és oklevél adó tevékenysége, az Árpád korban című mű, újabb adalék városunk történetéhez. Szovák Kornél, a Bölcsészettudományi Kutatóközpont Moravcsi Gyula intézetének igazgatója mutatta be a Városi Levéltár és Kutatóintézet Szegfű Gyula termében Kertész Balázs legújabb könyvét. A székesfehérvári káptalan archontológiája és oklevéladó tevékenysége, az Árpád korban című kötet új adalékokkal szolgál a korabeli egyházi társadalmi viszonyokról. A kötet címe az, hogy a székesfehérvári káptalan archontológiája és oklevéladó tevékenysége az Árpád korban. Ahogy a kötet címe is mutatja, a munka két részből áll. Az első részben a fehérvári káptalan Árpádkori tagjaira vonatkozó adatokat próbáltam meg összegyűjteni. A második részben pedig a káptalan oklevéladó tevékenységét, Árpádkori oklevéladó tevékenységét igyekeztem feldolgozni. A káptalanok a katolikus egyházigazgatás testületi szervei voltak, a magyar jogéletben úgynevezett hiteles helyekként funkcionáltak, hasonló szerepet betöltve, mint ma egy közjegyző. Káptalanról érdemes tudni, hogy a középkori Magyarország egyik legnagyobb egyházi testülete volt. Az 1230-as években mintegy 40 főt számlált. Ezzel vetekedett a legnagyobb székes káptalanokkal is, például Péccsel vagy Esztergommal. A fehérvári társaskáptalan nagyon korán megkezdte az oklevéladó tevékenységét. A legkorábbi kiadványunk 1184-ből származik. És innentől kezdve az okleveladás egy folyamatosan fejlődő tendenciát mutat végig az Árpádkor folyamán. A könyvemutatón elhangzott, Magyarországon több székes és társas káptalán is működött, utóbbiak közül a legjelentősebbek a székesfehérvári és az óbudai voltak. Különleges műsorral köszöntötte a költészet napját az Albarégia Táncegyesület. A Malom utcai táncházban fellépett az egyesület tagjaiból alakult Puszták népe frontzenekar, a középiskolások alkotta a Waiting Room zenekar, illetve a Vasvári Diákszínpad csapata is. Egy ki teljes keverigat, egy ki kemény belutáka, egy ki elvett üres edény, egy ki győzt is segít szegény. Varázslatos estének lehettek tanúi, akik az Albarégia Táncegyesület Malom utcai táncházában köszöntötték a költészet napját. Az együttes táncosaiból és a Galiba zenekar tagjaiból alakult Puszták népe frontzenekar egy olyan különleges műsorral fogadta a zene és a versbarát közönséget, amelyben a magyar könnyűzene ikonjainak dalai versfeldolgozásai csendültek fel. A gondolat onnan jött, hogy azért a táncegyüttessel, főleg mostanában Petőfi emlékév kapcsán készültünk egy Verslábak című műsorra, úgyhogy a táncegyüttes kapcsán szerintem ez egy nagyon teljes műsor volt, és azt gondoltuk, hogy a költészet napjára is kéne valamivel készülnünk. De ugye nem mindig a táncegyüttest mozgassuk, hanem van itt nekünk egy olyan zenekarunk, ami a Puszták népe front nevet viseli, ami a Galiba zenekarból, meg az együttes tagjaiból alakult, és abszolút azt gondoltam, hogy a mi profilunkba vág az, hogy költészet napja alkalmából már létező, nagyon híres és klasszikussá vált versfeldolgozásokat mi is újra feldolgozunk. Tekintet sorolás, nem kell így szóltanom, mindenem ott hagyom.
Különleges ízt adott az esnek a Waiting Room zenekar, és a középiskolás fiatalok kivételes érzékkel tettek tanúbizonyságot tehetségükről és elkötelezettségükről, stílusukból fakadóan, mint egy alternatívát kínálva a szép számú közönségnek. Erről az estéről nem tudok sokat, de felkértek minket játszani, és nagy örömmel is csináljuk. Amikor megtudtuk, hogy milyen sok másféle művészi ágon lévő ember lesz itt, akkor nagyon... micsoda? Izgultunk, mert sok ember lesz itt, és ugye többféle művész is, úgyhogy igen, de nagyon örömmel együtt vagyunk ebben a közösségben ezekkel az emberekkel. Hé, hallod, hozzád beszélek, figyelj már, mit csinálsz? Rímkereső, persze, a líra halála. A műsort Majoros Levente Gergely, Emma és Németh Dávid, a Vasvári Pál Gimnázium diák színpadának tagjai, ízig-vérig kortárs, a fiatalok jelenében tetten érhető ötletgazdag és nagyon is valósághű prózai jelenetekkel dúsították. Apának, tehát Majoros Róbertnek így az elképzelése volt az elején, csak egy koncert, aztán utána került bele ugye az én részemről még így a prózai átkötés, ami így valamilyen szinten keretbe foglalja az egészet, amihez teljesen szabad kezet kaptunk, így diák színpadosként, valamint ugye az, hogy így zenekarral mi is lehetőséget kapunk, hogy egy számot eljátszunk. Fél éve nem értem nőhöz, múltkor sírtam a Tiffany végén, van egy tengeri malacom, ja és hobbi szinten verseket írok, majd utána azonban foglok, hogy miért szarok a verseket. Kaptunk három részt a műsorból, amikor három összefüggő jelenettel végül is összefűzzük így a koncert sorozatot, amire, ahogyan említettem, teljesen szabad kezet kaptunk, úgyhogy igazából így én írtam egy jelenetet, amit utána a többiekkel, tehát a két másik diák színpados hát kollégámmal így összeraktunk igazából. Könnyű volt így a munka folyamat ebből a szempontból, valamint tényleg annyi volt valamilyen szinten a célunk, hogy mégis beépítsük a prózát ebbe az egészbe, ha már a költészet napjáról van szó, és hogy tényleg egy keretet adjunk az egésznek. A rendhagyó, igényesen felépített est hozadéka a közönség tapsa mellett nem is lehetett más, mint hogy ismét megerősítést nyert, hogy a vers kultúrája igenis ötvözhető 21. századi zenei és színpadi elemekkel. Székesfehérváron rendezték meg a Pesovár Ferenc népdaléneklési és népzenei verseny döntőjét. Az idei megmérettetésen 14 Fejér megyei intézmény fiataljai 66 produkcióval mutatkoztak be. Ide-side az utcába, Benke Kati kapujába, ott az asszony káposztát főz, feje fölött megyen a gőz. Azért ne sírjék a feje, Benke István lesz a beje. A Székesfehérvári Közösség és Kulturális Központ a Fejér megyei Népzenei Egyesülettel közösen rendezte meg a Pesovár Ferenc gyermek és ifjúsági népdaléneklési és népzenei verseny döntőjét. A több évtizedes múltra visszatekintő program a Fejér megyei településeken énekes vagy hangszeres népzenével foglalkozó gyermekeknek, fiataloknak nyújt bemutatkozási lehetőséget. Ennek az eseménynek 1960-ig nyúlnak vissza az emlékei, és hát ezt igazából a 90-es évek végén karoltuk fel újra, akkor még a Megyei Művődési Központnál, most pedig a Székesfehérvári Közösség és Kulturális Központ ad otthont az eseménynek, és nagyon reméljük, hogy ez a jövőben is így marad, és jövőre is minden év, és a következő években is meg tudjuk szervezni 500 gyerekkel, 120 fellépővel, zsűritagokkal, és a sok-sok pedagógusnak, akik ezúton is nagyon köszönöm a munkáját. Azt gondolom, hogy az előcsatározások során már kiderült, hogy minden iskolában nagyon komolyan veszik, hogy a népi kultúrát megismerjék a gyerekek. Ez itt tükröződik a versenyen?
Igen, tehát a hat előválogató, aminek az a cél, hogy különböző kis településeken valósítsuk meg, minél közelebb legyünk a gyerekekhez, nekik és az ott lévő pedagógus közösségeknek és a szakmai műhelyeknek is nagyon fontos, hogy a gyerekeknek mindig célokat adjanak. Nyilván jó dolog az együtt énekelni a próbákon, de amikor egy szereplés van, amikor egy kihívás előtt állnak, az egészen más feladat ad a pedagógusoknak és a gyerekeknek is. Nekünk ez itt Fehérváron nagyon fontos, hogy őket segítsük, és amint láthatjátok, ennyi gyerekkel és ennyi szülővel együtt fogjuk ma ünnepelni ezt a szép napot. Megcsípte a fülemüle, ördög vigye fülemülét, miért bántotta a kutyám fülét? Fáj a kutyának a farka, megcsípte az ajtósarka. A három fő zsűri Juhász Katalin néprajzos népdalénekes, Kubinyi Júlia népdalénekes és Krajcsó Bence népzenetanár szempontrendszerében szerepel többek között a megjelenés, a dalcsokrok összeállítása, az, hogy mennyire illik az előadó korához, és természetesen kiemelten figyelték az ének és hangszeres technikát is. Sok szempont szerint értékeljük itt a különböző korosztályban versenyző produkciókat. Ugye vannak énekegyüttesek, szólisták, hangszeresek, úgyhogy igen, a feladat az igen összetett, de a szempontjaink azok elsősorban az előadott népdalok és népzene autentikusságának, hagyományhűségének az ismerete, a színpadi előadásmód, azt, hogy mennyire szépen összegyakorolt egy-egy csoportos produkció. Igazából a cél az szerintem az egész népzenében és a népi kultúrában, hogy ezt bár megtanuljuk, de mégis a sajátunként tudjuk előadni, és hogy élményt nyújtsunk. Azt látom nagyon sok produkciónál és nagyon sok gyereknél, hogy ez számára is élmény, és az nekünk is nagyon sokat tud adni. Tehát ennek a népzenei kultúrának az alapos megismerése szerintem az a célja ennek a versenynek, és szerencsére itt Fejér megyében nagyon sok jó műhely működik. Azt látom, ahol nagyon színvonalas népzeneoktatás van, és csodálatos produkciókkal találkozunk. A versenyen szólóban, dúóban, trióban és nagyobb csoportokban énekeltek vagy muzsikáltak hangszerükön a diákok. Krajcsó Bence, aki számos elismeréssel büszkélkedhet, hiszen a Fölszállott a páva tehetségkutatóján már az év címbalmosa díját is elnyerte, hisz abban a szempontrendszerben, amelynek mentén hitelesen tudják elbírálni a találkozó résztvevőinek produkcióit. Elsősorban úgy értékeljük ezeket az itt hallott és látott produkciókat, ami egy új szempontrendszer alapján történik, hogy különböző zenei megformálási technikák, előadói kvalitások jelenléte és különböző olyan fontos dolgokat tartunk szem előtt, amik azt vizsgálják, hogy mennyire autentikus az anyag, mennyire tradicionális, hagyományos anyagból válogatnak, milyen az összeállítás minősége. Tehát egy elég komplex, újfajta szempontrendszer dolgoztunk ki ezek produkciók értékelésére. Süssünk, süssünk valamit, azt is megmondom, hogy mit. Lisztből lesz a kereke, töltelékkel van tele, sodorva tekerve, almával déleve, csiga-piga rétes, úgy jó, hogyha mézes. Kiskacsa fürdik felkette tóba, anyához készül Lengyelországba, síkos a talpa, mákos a sarka, akit szeretsz, kap meg. Juhász Katalin néprajzkutató veretes szakmai múlttal rendelkezik a Bölcsészettudományi Kutatóközpont tudományos munkatársaként, számos országos népzenei népdaléneklési verseny, többek között a Fölszállott a páva zsűri tagjaként megerősítette, a Pesovár Ferenc verseny segít megőrizni a népi kultúra hagyományait. Nagyon nagy dolog, hogy Fejér megyében évtizedek óta ilyen szinten működik a népzeneoktatás, és a népzenének a bemutatása, a népzenével való élés. Úgy látom, évről évre
mindig jönnek újabb és újabb tehetségek, fiatalok, akik ugyanolyan alapossággal el tudnak mélyedni a népzene tanulásban, a népzenének a különböző ágaiban, és hát természetesen az is nagyon fontos, hogy a szűkebb pátriájuk népzenéjét megismerjék, hiszen a gyökereket úgy tudjuk leengedni, ha előbb a közeli gyökereinket megerősítjük, és aztán pedig kiterjesztjük az egész Kárpát-medencére. Úgy gondolom, hogy ez itt Fejér megyében több intézményben is nagyon magas színvonalon történik. A fiatalok Pesovár Ferenc életművéhez méltóan igényesen válogatott dalcsokrokkal álltak színpadra, a muzsikának köszönhetően a hazai tájak zenei hagyománya mellett a határon túli népzenei örökség kincseit is elhozták a versenyre a fellépők. A Vörösmarty Társaság Kossuth-utcai termében rendezték meg azt a versíró versenyt, amelyet a Vajda János díjért hirdettek meg. Az elismerést ebben az esztendőben László Zsolt érdemelte ki. A Gárdonyi Géza Művelődési Ház és a Vörösmarty Társaság közös együttműködésében idén már 10. alkalommal rendezték meg azt a megmérettetést, amelyben Fejér vármegyei költők számára adományozható Vajda János díj sorsáról döntöttek. Ez évben 9 költő pályázott a rangos elismerésre. A szakmai zsűriben Szilvási Grund Helga, az alapító Gárdonyi Géza Művelődési Ház igazgatója, P. Maklár Éva, a Vörösmarty Társaság alelnöke, és Maklár Lajos, a Fehérvár Média Centrum újságírója foglalt helyet. Nagyon szép verseket hallottunk, nagyon jó volt hallgatni őket, és főleg azért, mert úgy érzem, nagyon nagy szükség van a versre, és nagyon nagy szükség van a költőkre, hogy egy kicsit éppen a Petőfi évfordulóban erre emlékezzünk, hiszen kimondta azt, hogy lángoszlopok a költők, akiknek az a feladata, hogy vezessék a népet a Kánaán felé. Tehát itt nyilvánvalóan ezeket a lángoszlopokat meg kell becsülnünk, és nagyon jó hallgatni őket, és nagyon örülünk, hogy vannak még ilyen lángoszlopok. Szilvási Grund Helga örömének adott hangot, hogy a hagyományteremtő szándékkal útjára indított irodalmi est ez évben is megszólította a költőket, akik ismét kivételes alkotásokkal jelentkeztek. Azt gondolom, hogy nagyon fontosak a versek és a költők és a helyi költők, és ezért is alapította 10 éve a Gárdonyi Géza Művelődési Ház és Könyvtár Egyesület, valamint a Vörösmarty Társaság a Vajda János díjat, és ma is érezhettük azt, hogy egy picit kibillentett minket a mókuskerékből, egy picit elgondolkoztattak ezek a versek, és ezekre nagyon nagy szükség van. Vaklár Lajos úgy fogalmazott, mindenképpen megerősítést jelent, hogy a vármegye költői továbbra is megosztják alkotói elképzeléseiket a költészet barátaival. Én azt gondolom, hogy rendkívül fontos volt számunkra ez a versmondó verseny, mert hogy olyan költőkkel rendelkezünk itt Székesfehérváron, a Vörösmarty Társaság és a Gárdonyi Géza Művelődési Ház jó voltából, akik nem csak múltat idéznek, nem csak a jelent hozzák elénk, hanem a jövőt is megmutatják, és ez teljesen mindegy, hogy rímmel vagy rím nélkül teszik, én azt gondolom, hogy ez kivételesen fontos ebben a felgyorsult világban, és megint kimondhatjuk, hogy nehéz volt a döntés, de nagyszerű versek között választhattunk. A szakmai grémium döntése alapján az idei Vajda János díjat László Zsolt vehette át, aki Távlatok című versében megindító és nagyon is aktuális gondolatsorban a magyarság múltját és jelenét, jövőjét ötvözte. Magyarország, illetve hazánk közép-európai státusza ugye évezredekre nyúlik vissza, nyugodtan beszélhetek évezredekről. Ezek az évezredek nem halnak el, hagyományaink sem, de modernizált formában ezeket mindenféleképpen nem folklorisztikusan, de modernizált formában újra és újra meg kell élnünk. Ez nem csupán megmaradásunk, a magyarság megmaradásának a feltétele, hanem önérzetünk, tisztességünk megtartása is. Ez a vers nagyjából megpróbál évszázadokat fölölelni, a Kárpát-medencével foglalkozik, nem is Magyarországgal, mint tudjuk, azért a magyarok lehet, hogy előbb bejöttek a medencében, mint ahogy ezt a mai történelem, illetve a közelmúlt történelme írja. Amiket érintettem, ugye, és említettem már a megmaradás
Ez egy törvényszerű dolog. Ennek az áloga az, hogy ne feledkezzünk meg sose arról, hogy a mi nyelvünket, mi világunkat élő emberek nem csak az anyaországban élnek, vannak jelen. Ugyan az országhatárok kérdése, az Európai Unióhoz történő csatlakozása meg a globalizációs folyamatok kapcsán átértékelődött, de azért agyban mégis magyar a magyar, mégis belga a belga, német a német. Tehát ezek a nemzeti eszmék sose fognak kihalni. Ha unióról beszélünk, akkor az uniónak része Magyarország, de mint magyar nemzet tagja egy uniónak. Ez a vers 10 évvel ezelőtt született, sőt, valamivel régebben. 50. születésnapomon olvastam föl egyébként a Királykuton, és azért jutott eszembe, hogy ez a verse pályázat, mert a mai napig is aktuálisnak érzem ezt az egész mondani való kört. Semmi nem változott. A lényeg, az alapvetés, akár a költészetet nézzük, akár a megélt világunkat nézzük, az alapvetés változatlan. Hozzá tudunk tenni idézeteket, tudjuk ragozni a szavakat, tudjuk bővíteni a mondatokat, de az alapgondolat, az körbejár, az mindig örök. Ettől, ha akarunk, se tudunk egyébként megszabadulni, csak azt tehetjük, hogy azt mutatjuk, vagy próbáljuk mutatni, hogy nem érdekel minket, hát dehogy nem érdekel minket. Hát a saját sorsuk miért ne érdekelne, a saját lelki világunk miért nem érdekelne, a saját gondolkodásunk miért ne érdekelne. Ki tud megszabadulni a saját lelki világától? Senki nem tud megszabadulni. Így a magyarságunktól se tudunk megszabadulni. Ezt minden napról napra újra és újra élni kell, és ezért a fiatalság, ugye megszólítom a vezérfonal, hogy ezt az eszmét tovább kell vinni, mert különben saját jövét falja föl, emészti föl tudatlanul. És ez a vers azt a célt is szolgálná, persze én is most már magyarázom saját magamat, azt a célt is szolgálni, hogy fölnyissa a fiatalok szemét arra, hogy ne egyék meg a saját jövőket, és próbáljanak meg olyan dolgokkal is foglalkozni, amik nagy léptékűek, mert ezek nélkül nem fogják tudni belátni sem Európát, sem Magyarországot, se Székesfehérvárt, sőt lehet, hogy saját lakásukat sem. A találkozó minden költő emléklappal gazdagodott, míg a közönség dönthetett a nemes versengés külön díjáról is, amelyet ebben az évben Gál Csaba vehetett át, Nagyapám első veresége című verséért. Tallér Zsófiára, a kortárs zene legendájára emlékeztek a szimfonikus zenekar koncertjén. Az esten a zeneszerző tiszteletére kiírt pályázat legjobb darabjai csendültek fel az Alba Régia Szimfonikus Zenekar előadásában. A Kérdezd a zeneszerzőt sorozat péntekesti eseménye a Sofia Netta Fesztivál részeként Tallér Zsófia Erkel Ferenc díjas zeneszerzőnek állított emléket. A koncerten kortárs zeneszerzők művei csendültek fel az Alba Régia Szimfonikus Zenekar székházában. A koncertélmény mellett a közönség Dobri Dániel zeneszerzőt is kérdezhette a legendás mesterről, tanítványairól, zenedramaturgiáról, színpadi zenéről egyaránt. Az es során hallható volt az első alkalommal megrendezett Tallér Zsófia zeneszerző verseny nyertes pályaműve is. Ez egy valóban egy nagyon különleges este, illetve egy nagyon különleges hétvége lesz a zenekarnak. Ma este itt a zenekarunk székházában a Kérdezd a zeneszerző című koncertünkön egyrészt Tallér Zsófia zeneszerzőre emlékezünk, aki egy nagyon-nagyon fontos, meghatározó zeneszerzője, pedagógusa, egyetemi oktatója az elmúlt évtizedeknek a magyar zenében. Másrészt pedig nem csak emlékezünk, hanem tovább örökítjük, tovább éltetjük az ő hagyományát, hiszen egy zeneszerző versenyt is kiírtunk, az ő nevével fémjelzett zeneszerző versenyt, aminek a győztes darabjának itt lesz most ma az ősbemutatója, ez Emszt András zeneszerzőnek a darabja lesz, illetve Tallér Zsófiához kötődő egyéb magyar zeneszerzőknek a darabjait is hallhatja ma itt a közönség. Te is egy új darabba jelentkeztél, ez azt hiszem, hogy fontos pillanat.
Én nem egy új darabban jelentkeztem, mivel ezt már egyszer hallhatta a fehérvári közönség, ezt a Lamentó című darabomat. Ez egy sirató, egy dél-olasz népdalon alapuló sirató, úgyhogy tőlem ezt fogja ma hallani a közönség, de hát mellettem vagy rajtam kívül még igazán neves zeneszerzők lesznek itt köztünk, például Dobszai Meskó Ilona, vagy itt lesz velünk Brandenburg Ádám, itt lesz velünk Csengeri Dániel, Mátyási Szabolcs, remélem, és Fekete Gyula darabját is hallani fogjuk. Az interaktív koncert élményen túl ezúttal Tallér Zsófia és tanítványainak darabjait hallgathatták meg a zenebarátok, amelyek Dobszai Péter a zenekar művészeti vezetője számára is mindenkor megerősítést jelentenek. Az első szó, ami eszembe jut, az, hogy változatos este lesz. A kortárs zenei szcénának nagyon sokféle zenei nyelvet használó zeneszerzői gyűltek ma este itt össze Dobri Dániel szerkesztésében. Azt hiszem, hogy egy nagyon széles skáláját tudjuk megmutatni annak, hogy a mai szerzők, ők milyen nyelven kommunikálnak, milyen hangokba öltött nyelven kommunikálnak a hallgatóságukkal. Kortárs klasszikus barátai megnyugodhatnak most, hiszen tényleg a Tallér Zsófia emlékére is készültek olyan zenedarabok, amelyek fontosak. Ez maximálisan így van. Tallér Zsófiának az öröksége, az ő művészeti, nem csupán zenei, hanem színházra és társművészetekre is vonatkozó elvei, az a világnézet, ahogyan ő tanított, és ahogyan nyomot hagyott a tanítványainak a lelkében, az mindannyiuk beszámolásai szerint nagyon jelentős. És hát ők, ez a kis közösség arra szövetkezett, most itt ebben az esetben Faltai Csabával, Tallér Zsófia özvegyével együtt, hogy ezt az örökséget, ezt a nagyon gazdag ajándék együttest, amit Zsófiától kaptak, ebben a szellemben egy picit egymáshoz tartozva fogalmazzák meg ezt az estét is, és ennek az estének a folytatásait. Az estet megtisztelte jelenlétével Kaltai Csaba producer, Tallér Zsófia özvegye, aki köszönetet mondott a szervezőknek, hogy ilyen formában is megemlékeznek az elhunyt legendáról. Zsófiának, mint elhivatott tanárembernek mindig nagyon fontos volt az ifjú generáció lehetőségekhez juttatása, ezért is hirdettük meg a Tallér Zsófia Nemzetközi Kortárs Zeneszerző versenyt, aminek a győztese Emszt András, illetve az ő műve egészen pontosan ma este itt meg fog szólalni, és ő ezt mindig hivatásként tekintett a tanításra, és nagyon-nagyon fontosnak tartotta, hogy az utána lévő generációnak minél több lehetőséget adjon, és hát nagyon remélem, hogy így a halála után is ez a hagyomány megmarad. Tallér Zsófia emlékére idén tavasszal először szervezték meg hagyományteremtő céllal a Sofia Netta Fesztivált, amelyen a kortárs magyar zene mellett az irodalom is helyet kap. A fesztivál célja, hogy bemutassa a fiatal zeneszerzőket és a társművészetek kimagasló egyéniségeit. Kedves nézőink, köszönöm megtisztelő figyelmüket, találkozunk a jövő héten ugyanebben az időpontban, ugyanitt, viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.